Vissza másik oldal, azaz. Látod? Úgy a keret, azaz. Azaz. Kurva jó. Ez milyen kis polkorrekt bumper. Szegény öregek. Kurva jó. Ez ilyenkor nem jó amúgy ez a gimbal, mert nem érezni, hogy mekkorát. Vadásznak ránk, öreg. Ott mögöttünk pont. Ó, figyelj, jönnek! Figyelj, vigyázz, úristen! Meg vagyok! Közbeszélyes őrült vagy! Ez a soha se karambolozó Dodgem. Nem bírták tovább. Hú, szegény. Azaz! Bedarálják a lányok! Ó, jön a kicsi!